Talán nem látszik az alsónadrág, és ha látszik, akkor mi van? Na, értesítjük a nézőket, hogy élőadásban vagy aki. Na, még nincs itt senki, így, hogy magamnak beszélek. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok mindenkinek! Itt a 7 óra. Puska Gábor. Jó napot! Jó napot kívánok mindenkinek! Ma arról lesz szó, na gyűlünk szépen. Arról lesz ma szó, hogy ugye azt mondja, hogy nem vittem a porszívót, nem baj, majd hozod legközelebb. Sziasztok! Szia Balázs! Na most a mai napon, a mai este arról lesz szó, mint ahogy be lett harangozva, hogy főként ma az alkalmazottakhoz intézzük a meetingünket. Tehát az az estének a szlogenje, hogy keres több pénzt. Hogy tudod ezt megtenni alkalmazottként, tippek, trükkök és technikák formájában? Mikor kezdődik a sajtótájékoztató? A sajtótájékoztató nem tudom mikor kezdődik, viszont az élő adás az már elkezdődött. Tehát én azt mondom, hogy aki, ugye ezt a felvezetőben is elmondtam, hogy főként alkalmazottaknak készül, nem marad el. Semmi nem marad el. Azt mondja, hogy gyűjjünk még, tehát 19 órára volt kiírva, ma is van meghívott vendég, aki sokkal jobban ért hozzá, mint én, ezért én inkább majd csak moderálni fogom a dolgot. Moderálni két ember között szoktak, de majd egymás között moderáljuk. És szia Szilvi, sziasztok! Na, annyi kérésem van, hogy aki itt van és akit érdekel a téma, az írjon be bármit. Ez csak azért van, hogy az algoritmus lássa, hogy itt vagyunk, és nyugodtan írd be azt, hogy szia, vagy érdekel, vagy jó napot, vagy azt, hogy alkalmazott vagyok és több pénzt akarok keresni. Ez is elég. Ma este erről lesz szó. Nagyon el vannak csúszva, nem csak Magyarországon, egyébként nagyon sok helyen azok a nézőpontok, hogy egy dolgozónak mi a feladata, illetve az, hogy lehet, vagy hogy kellene kommunikálni egy munkahelyen. És azt most megnézzük a munkáltatói oldalról is, hogy ez hogy néz ki. Tehát alkalmazottak, akik több pénzt akarnak keresni, nyilván nem csoda dolgokat árulunk, csak ingyenes információkat adunk. Az azt jelenti, hogy bejártunk már nagyon sok utat. Szia Maja, sziasztok, hogy lehet ezt jól csinálni. Na most én akkor meg is kérném kedves barátomat, Boros Tibor 25-öt, hogy foglalja el a helyét itt velem szemben, és akkor elkezdünk beszélgetni erről az alkalmazotti történetről. Sziasztok! Akit érdekel, hogy tud több pénzt keresni alkalmazottként, az lehet külföldi munka, lehet bármilyen olyan pozíció, ami az legyen úgy, ahogy volt, így, oké? Okay? Mert bevilágít a kamerába a fény. Na, tehát lehet bármilyen alkalmazotti viszony, arról fogunk beszélgetni, ezt hogy lehet jobban csinálni. Most akkor én megfordítom a kamerát, és akkor a Tibi is fog nektek köszönni, és elmondja, hogy mai este miről lesz szó. Annyit tegyetek meg, légy szíves, aki itt van, írjon be valamit, hogy az algoritmus lássa, hogy itt érdeklődés mutattok, és akkor még több embernek fogja megmutatni, és még több embernek tudunk segíteni úgy, hogy tudtok több pénzt keresni alkalmazottként. Akkor én most mindjárt meg is fordítom. Paf. Sziasztok! Izgalmas témát választott a Gergő. Mindjárt, hogy leütsem a kedélyeket, annyit szeretnék elmondani, hogy egyszer pont a Gergőnek egy ilyen videóján láttam, hogy csak olyantól ki egy tanácsot, aki már átment azon a dolgon, és ezért nagyon hiteltelen leszek, mert azt el kell mondjam nektek,
30 éve vagyok gyakorlatilag ugyanabban a vállalkozásban, de azt megelőzően is néhány konjunktúra vadászatot eltekintve nem voltam alkalmazott. Tehát nem biztos, hogy a leghitelesebb vagyok ebben, de hát most itt ketten Gergővel azért van némi tapasztalatunk abban, hogy milyen fajta munkákat, milyen technikákkal hogyan lehet és érdemes végezni, és teljesen tisztában vagyok vele, hogy 90%-ban alkalmazott létben kell a legjobbat kihoznunk magunk számára, és nem is azért, hogy többet keressünk, hanem valamilyen formában talán keressük mit keresünk? Boldogságunkat, boldogulásunkat, amihez egyébként pénzre van a szükségünk, és általában jó esetben munkából teremtjük elő. Nos, most egy pillanatra itt visszaveszem a képet, két dolog miatt. Az egyik az, hogy ezzel megtöröljem a kamerának a lencsét, mert a Tibor olyan homályos volt, hogy felismerhető volt, de azért épp keresésben vagyok. Nagyon jó. Szilvia, és a többieknek is mondanám, hogy addig írjátok föl, vagy gondoljátok át a kérdéseket, hogy milyen problémával szembesültök alkalmazottként, vagy munkakeresőként, és majd erre ki fogunk térni. Az egész beszélgetés interaktív lesz, az azt jelenti, hogy itt a kérdésekből is fogunk táplálkozni, de nekünk a fő célunk az, hogy egy-két olyan támpontot adjunk, hogy ha alkalmazott vagy, akkor hogy érdemes kommunikálni egy vezetőség felé, illetve ha munkakereső vagy, akkor hogy ne add el magad forintokért. Tehát hogy ne maradj egy olyan vagy jó magyar mondás az, hogy örülj, hogy van munkád. Meg hogy örülj ennek, örülj annak, ami egyébként tök jó, de nem visz közelebb a meggazdagodáshoz. Szóval akkor honnan kezdjük a témát? Meg is fordítom én, mert akkor itt most váltogatni fogjuk a képet. A két kameránk de pedig csak egy van. Ha ezt tőlem kérdezed, akkor ez egy nagyon izgalmas téma, de egyébként azért zavarba is vagyok egy picikét, mert nagyon-nagyon összetett ez az egész dolog. De nagyon jól nézel ki most az új lepucolt. Lepucolt kar. Igen. Na, örülök neki, hogyha látszódom. Igen. Tehát nem készültünk agyon magunkat erre a találkozóra, ugyanakkor kicsit nekem valahogy ezt én mindenképpen valamilyen szinten kitágítanám ezt az egész kérdéskört. Tehát emberi lényekként létezünk, és itt ugye a munkahelyen általában munkatársak vagyunk, alkalmazottak vagyunk, és van egy munkaköri leírásunk, van egy munkakörünk, van egy sapka a fejünkön, hogy én vagyok a mozdonyvezető, és akkor ugye ez a munkám, ez a feladatom, és ezzel valamilyen szinten hozzá kell járuljak egy cégnek a céljainak az eléréséhez, és ugye ennek megfelelően valamilyen formában értékelni fogják a tevékenységemet. De amellett, hogy én mondjuk egy mozdonyvezető vagyok, bocsánat az egyszerű példáért, csak éppenséggel is. Bocsánat a mozdonyvezetőktől, mert egyébként nélkül nem menne a vonat, igen? Egyáltalán nem úgy értettem az egyszerű jelzőt, hogy nehogy véletlenül bárki is rosszul érezze meg, csak valamiért szeretném kötni. Igen. Tehát, hogy otthon egy apuka vagyok, otthon egy férj vagyok, otthon a munkahelyen egy mozdonyvezető vagyok, tehát gyakorlatilag sok szerepben tűnünk fel. És én az egész témában, hogyha azt szeretnénk, hogy a jelenleginél jobban értékelve érezzük magunkat, akár anyagilag, akár egy hátbaveregetésileg, akár bármilyen formában, ahhoz először is egy mélyebb téma, csak ez most valószínűleg nem egy hosszú beszélgetésnek indul ez, de nagyon hosszú helyre vezethet, de szerintem az, hogy saját magunkat szeretjük, és saját magunkkal hogy vagyunk megelégedve, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. De az olyan például, hogy nekem milyen munkahely jár? Nem, hanem én egyáltalán, én mint emberi lény, én szeretem-e magam. De mivel szeretem magam? Van-e miért szeressem magam? De mivel, ha nem szeretem magam? Ha nem szeretem mi köze van a munkahelyhez? Az a nagyon nagy köze a munkahelyhez, hogy ha én nem szeretem magam, akkor hogy várom el, hogy más szeressen? És akkor mindjárt jöhet egy párkapcsolati dolog is. Tehát általában ugye most akár minimum 4 síkon el tudjuk képzelni magunkat. Én saját magam, hogyha én saját magam szeretnék egy
vonzóbb célpont lenne egy párkapcsolatban egy potenciális pár számára, akkor miért várjam el azt, hogy én tetszem a páromnak akkor, amikor elhanyagolom magam, elhízok, tunya vagyok, lusta vagyok, nem teszek eleget, és egyébként a saját önbecsülésemet is csontig rágva, tehát ehelyett a formula helyett először is így tegyünk rendet magunkba, hogy én miért lehessek egy vonzó, tehát miért legyek magamra büszke, akár a kinézetemre, akár a fizikai állapotomra, akár a szellemi képességeimre, akár bármilyen képességemre, akit például ugye egy magasabb szinten, egy családban, egy párkapcsolatban, egy gyerekek között valamilyen szinten értékeljenek. És akkor itt hozzáteszem, hogy ha én magam saját magammal jobban rendben vagyok, mint tegnap, tehát ugye nem kell itt egybe megenni az elefántot, falatonként lehet elfogyasztani, de hogyha én saját magam jobb állapotban vagyok, akkor több esélyem van egy sikeresebb párkapcsolatra, még akkor is, hogyha már van. Most a munkahely. Még a munkahelyet megelőzően, igen, de okay. hogyha van egy stabil családi hátterem, akkor van egy olyan jó alapom, hogy elkezdjünk beszélgetni arról a témáról, a mainak a természete, vagy a mainak a címe, hogy gyakorlatilag hogy legyek én egy olyan csapattag, egy csapatban, egy cégben, és itt is nagy különbséget tudnék elképzelni abban, hogy egy KKV-nél dolgozunk, vagy például egy multinál. Mi a különbség? A multinál azt hiszem, hogy sokkal szabályozott, kicsi tapasztalatom van a multikban, egész konkrétan annyi, hogy néhány operatív vezetői poszton, multi létet megunt vezetők már szerepeltek nálam, és én látom valamennyire az ő életüket is, de ott sokkal leszabályozottabbak a dolgok. Ott ugye kisebb, szerintem kicsit kisebb a mozgástér, de én azt gondolom, de hiszek abba, hogy mindenhol, hogyha tehát egy legalapvetőbb tanácsom az lenne bárki számára alkalmazottként, hogy próbálj meg nélkülözhetetlenné válni a magad területén, a magad cégében. Ez mit jelent? Azt jelenti, hogy ha a cég megtisztelt azzal, kiválasztott, kiképzett, felkészített és berakott egy munkakörbe, akkor azt a munkakört ugye azt várja tőled, nyilván tulajdonosi szemléletet nem illik elvárni, de ugyanakkor, hogyha te valóban tudsz azonosulni azokkal a dolgokkal, ami annál tehát kicsit messzebb, hogy mondjam, átlépnék azon, hogy most pénzért dolgozunk. Van egy általában egy fix jövedelmünk, meg esetleg különböző juttatások. Ugye ebben hát hol cége válogatja, meg munkaköre válogatja, hogy milyen lehetőségek vannak. Általában értékesítési pozícióban, marketing pozícióban mondjuk ott szélesebbek a lehetőségek talán, vagy egy értelmes vezető az ilyen területeket akár valamilyen mozgó vagy jutalékrendszerben is díjazza vagy honorálja, vagy hogyha nem hülye, akkor valamilyen motivációt minden vezetőnek szükséges a munkatársai számára adni. Jó estét, Renátó! Igen? Renátó? Jó estét, Renátó! Na, tehát gyakorlatilag hol is tartottunk? Tehát ez a jutalékrendszer. Igen, tehát nem is, tehát hogyha gyakorlatilag te privát emberként megfelelő magánéleti háttérrel elindulsz az életedben, és egy munkahelyen leteszed a garast valamilyen cég mellett, akkor van az egész beszélgetés témájával kapcsolatban esélyünk, hogyha mi ott valóban valamilyen szinten teljesíteni akarunk. És most nagyon Mindent lehet, mert Renátó kérdezi, hogy lehet megosztani a hívást. Igen, mindent lehet, osszátok, hogy minden több emberhez eljusson a live. Meg van, hogy hol tartottál? Igen. Megnézhetem a kommenteket? Nézd meg, légy szíves. Jó, mert itt közben jött egy csomó komment. Azt mondja, hogy a Szilvia, épp keresésben vagyok, írd be, légy szíves, hogy mi a tapasztalatod. Dolgoztam itthon és Ausztriában is, jelentős a különbség. Mi a különbség, ami számodra jelentős volt? Nekem is vannak ötleteim, de azért nézd meg, várj, megfordítom addig a Tibor kapja egy kis levegőt. Oké. Tehát azt mondja, a multinál nem tetszik valami, akkor mehetsz. Van helyetted más. Na most a Tibi pont ezt mondta, hogy törekedj arra, hogy ne legyen helyetted más. Most ezt majd mindjárt belemegyünk abba, hogy ezt hogy lehet, vagy hogy nem lehet megtenni, de ugye ez pont ez a példa. Oké. Na, Renátó, igen. Ewing. Mick Knights,
Biztos lehet, nem tudom, hogy kell. Biztos be lehet hívni. Ja, interaktívan lehet, hogy könnyebb lenne. Azt mondja, hogy ö, egyértelműen a fizetés összegében van különbség. Azt mindjárt megbeszéljük. Jó. Tehát, hogy a külföldi és a magyarországi egyértelműen a fizetés összegében van különbség. Miben van még? Mert én nekem most az jelenik meg, hogy oké, hogy van, de azért én annak idején még lánykoromban dolgoztam külföldön, és ott nem csak a fizetés összegében volt különbség. Oké, azt mondja, hogy pillanat, megpróbálok itt valamit. Van itt egy ilyen. Megpróbálunk valamit, közben, hogy egy ilyen. Nem tudom, mi fog történni. Arról beszélgetünk, hogy alkalmazottként hogy lehet Halló? Jó estét! Hallasz engem? Én hallak. Beszarok. Jó estét! De új lenne érdekes a történet, hogyha látnánk is egymást. Hát én látok. Mit? Várjál csak, és most? Kamera bekapcsol, itt van, figyeld! Tesó, ülök a WC. Várjál. Nem látok semmit. Várjál. Nem tudom, mi történik most. Ahogy nem látsz. Várjál. Közben itt folytatnunk kell a beszélgetést a dolgokról, Itt van. de nem látlak. Nem látok semmit. Itt van. Igen. Látsz engem? Valamit látok. De csak ilyen picibe. Én is picibe. Szerintem a nézők is téged látnak. Na jó, figyelj! Visszatérünk erre később. Visszatérünk erre később. Írjál légy. Átalakult a műsor. Na jó. Jaj. Szia! Na, a saját kamerát csak tudja bekapcsolni. Oké, na, folytassuk tovább. Visszakapcsolok a Tiborra, és folytatja onnan, ahol abba hagyta. De legalább most kipróbáltuk azt, hogy milyen behívni valakit. Én még nem próbáltam. Egyébként, hogyha valaki ugye a témához hozzá, vagy tapasztalata van, vagy ilyesmi, azt szívesen látjuk, hogyha normálisan tud megnyilvánulni, akkor szívesen beszélgetünk. Ugye mondtam is, interaktív lesz a beszélgetés. Nos, akkor a kommenteket hol tartottunk? Mindenbe szinte. Hát igen, ezeket majd azért próbáljuk meg, jó? Na, fordítsuk meg, hogy mi a helyzet. Oké, hol tartottunk? Hát nagyjából onnan indultunk, hogy ugye tehát többféle szintje van az életünknek, van a személyes saját magunk, és ugye mondtam erre számomra egyébként egy reális gondolatot, hogy ha saját magamat nem szeretem, akkor mástól miért várhatnám el. Tehát az, hogy most ez egy nagyon hosszú téma lenne, hogy odafigyeljek a saját magam táplálkozására, képzésére, fizikai állapotára, stb. Ezzel egy vonzóbb célpont lehetek egy párkapcsolati szinten, akár meglevőbe, akár új irányba, és hogyha egy megfelelő családi párkapcsolati háttérrel is rendelkezek már, akkor vagyok talán legalkalmasabb egy munkahelyi olyan csapatba becsatlakozni, ahol vannak felém elvárások, és nekem is vannak elvárások. De ezért szokták azt kérdezni mondjuk ilyen interjúkon, hogy mit tudom én, családi állapota, vagy valami, akkor erre lehet. Igen, tehát például igen, amikor családi állapotról érdeklődik egy HRS, akkor egyrészt jobban preferálják, ez én tapasztalatom szerint az, hogyha valaki házasságban él, és mondjuk ha már vannak gyerekei, akkor jobban szeretik, ha nem olyan kicsik, mert állandóan betegek, tehát ugye ott ugye nagyon sokszor emiatt talán elutasítóbbak. Nyilván munkakör függvénye is a dolog, de ha például Közben belekérdezek, jó? Mert a Szévi kérdezi, hogy szingliként nem vagyok jó munkaerő? De nagyon jó munkaerő vagy Szévi szingliként, csak hogyha mondjuk egy HRS attól függ, milyen pozícióba gondolkozik veled kapcsolatban, ha te független csajként mondjuk valószínűleg nem maradsz mindig az, akkor várhatóan majd szülni fogsz, és akkor itt egy munkáltató az egy igazi
karvaj kapitalista, egy igazi héja, aki tulajdonképpen azt szeretné, hogy a te tudásod a cég számára a lehető leghatékonyabban hasznosuljon. Ez már nagyon fontos. Tehát most annyit mondanék ehhez. Tehát most kanyarodjunk rá arra a dologra, hogy ugye hogy keressen több pénzt majd lassan az emberke. Igen. Tehát tulajdonképpen a munkaadó az most, igen, mindjárt olvasom tovább. Tehát, hogyha mondjuk a munkaadó miért vesz fel valakit? Tehát azért vesz fel valakit, hogy a lehető leghatékonyabban elvégeztesse azt a munkát, amire azt a pozíciót meghirdette, és lehetőleg a legkevesebb költséggel. Erre mit gondolsz? Igen, talán a legelcsépeltebb szlogen, hogy egy cégnek a legnagyobb értéke az ember, tehát a munkatársak. Tehát ugye amikor nagyon kiemelt pozíciónak számít a HR, most mindegy, hogy van külön HR-es, vagy bármilyen formában van a kiválasztási rendszer egy cégnél, ott gyakorlatilag aki ezt a tevékenységet végzi, akkor ott a kiválasztásnál ugye ilyen toborzás van, különböző felvételi procedúra, és utána a felvett pozícióba, a felvett ember próbaidő alatt képzést kap, és pontosan hát jobb helyeken pontosan elmondják neki, hogy mit várnak tőle, és ugye amennyiben a próbaidejét kitölti és megfelelt, akkor gyakorlatilag véglegesítik a munkakörét. Na most, hogy rátérjünk arra a témára, amire eljöttünk ma gyakorlatilag. Kelemen Gabriella, szia! Szia Gabi! Hogyha gyakorlatilag ezt felvettek egy munkakörbe, és ott valamilyen formában te ismered a cégnek a céljait, én azt gondolom, hogy a jó helyeken, tehát ahol szerintem dolgozni is jó, ott nagyon fontosnak tartják az emberi tényezőt. Nagyon fontos, hogy ki dolgozik a cégnél, és ott pontosan mit szeretnék tőle elvárni. Vannak alapelvárások, ami mondjuk, mit tudom én, hogy adott munkakörhöz, hogy tudjon kezelni, tudjon levelezni, tudjon Excel táblába dolgozni, tudjon prezentációkat készíteni. Kinek mi, tehát a technológiai készsége, képességekkel szükséges az embernek rendelkeznie. De ezen kívül, miután ez egy olyan téma, hogy emberek emberekkel kontaktálnak, itt a kommunikációs képesség az egyik legfontosabb lehetőségünk. Én most ide betűzném gyorsan. Ez a kommunikációt, ezt majd kiemeljük. Most azt mondd el, azt gyorsan felolvasok egy-két kommentet. Az a tapasztalatom, hogy minél jobban meg vannak velem elégedve, annál több a feladat, a fizetés meg nem. Nagyon jó lesz, mindjárt erre reflektálunk, mert ez nagyon-nagyon fontos dolog. Most én azt mondanám, hogy ketté venném, hogy először mondd el, Tibi, szerinted, hogy mik azok a hibák, amiket alkalmazottként általában elkövetnek, amivel egyébként tönkre leteszik a munkaadó irányából a respektet, és mik azok, amiket megcsinálni kéne, hogy megszerezzék azt. Tehát a hibára gondolok, amikor akár most a durván a lopás, nem megyek oda, nem vagyok proaktív, nem tudom. Tehát mik azok a hibák, amitől elalszol egy munkaadó szemébe. Igen. Hát először is a munkaadó nagyon sokszor rosszul teszi a dolgát. Tehát ugye kiválaszt, felvesz, csináltatja veled a munkát, nem ad megfelelő visszajelzést, és nem is közli pontosan, hogy mit szeretne. Egyébként egy átlagos alkalmazotti létben lévő ember, az tulajdonképpen ezzel nagyon jól el van, hiszen ez az a langyos víz, ami egyébként én nem szeretnék így dolgozni, és nektek sem javaslom, de gyakorlatilag ezzel el lehet éveket tölteni, hogy annyit dolgozok, amennyit gondolok, és annyit megteszek, hogy ne rúgjanak ki, a munkahelyen pedig gyakorlatilag annyit adnak, amennyit muszáj, hogy adjanak ezért a teljesítményért. De ez egy lefele spirál. Tehát jellemzően kihasználják a munkavállalók. Jellemzően így is mondod, hogy kihasználják a munkavállalókat, de nem gondolom, hogy tehát nem kihasználni kell a munkavállalókat. Várjál, azt használják ki, akit lehet. Igen, használni kell a munkatársaknak a képességeit, készségeit, és szerintem azok a helyek, ahol jól végzik a HR tevékenységet, ott nem csak feltétlenül a tudást, vagy a képességeknek a színvonalát nézik, hanem a szándékot. Tehát, hogyha valaki, én úgy hívom, hogyha egy munkahelyen találnak egy gyöngyszemet, akkor is felveszik, hogyha nincs szabad pozíció.
Mert egy gyöngyszem az attól gyöngyszem, hogy gyakorlatilag az ő szándéka, az ő hozzáállása, az ő emberi kvalitásai olyanok, amikkel egyébként bármilyen munkakört is képes betanulni, ha az alapképességei megvannak hozzá. Na most én azt javasolnám, vagy így messziről nézve és nagyon általánosságban, hogy legyél egy gyöngyszem a munkahelyeden, és nyilván összekötném itt azzal, ha te saját magaddal elégedett vagy, saját magadat, megvan az önbecsülésed, becsülnek a családodba, büszkék rá, hogy te termeled meg azt a jövedelmet, amivel a családod is előre jut, és ugyanezt a tudásodat elvárod, és várd is el, hogy a munkahelyeden is értékeljék. Mit fognak értékelni? Azt, hogyha a te szándékod megvan. Egyébként nagyon sok munkahelyen ezt nem veszed észre, hogy érdekelni őket egyáltalán, hogy mi van, de ha ilyen helyen vagy, akkor ne legyél ott örök életedre. Itt van például olcsóbb munkaerőt alkalmaznak sok helyen. Igen, tehát vannak munkakörök, és ne is tagadjuk ezt, ahol tulajdonképpen nem lehet csodákat tenni. Meg bárkit fel lehet venni. Meg bárkit fel lehet venni, és van is. Tehát most én rendkívül módon becsülöm a fizikai munkát, de a fizikai munkát azt többen el tudják végezni, mint amihez mondjuk kell valamilyen fajta kreativitás. De általánosságban talán tudnám mondani, hogy próbálj meg valamilyen formában nélkülözhetetlenné válni a munkahelyeden. Miről szól ez a dolog? Hogyha te konkrétan érdeklődő vagy, hogy ez a céged egyáltalán mit csinál, mi a cégednek az a fajta értékes terméke, amit előállít, amiből a cég megkapja a bevételét, ebből a bevételből lehet osztozni. Nem is a bevételből, annak a fedezete van valamilyen formában szétosztva. Ne legyünk, hogy mondjam, tehát így gyakorlatilag tehát egy profitorientált egy minden vállalat. Tehát profitot akarnak termelni. Ott az az értékes ember, aki ebben a dologban hozzá tud tenni a cég életéhez, és nem csak visz, nem csak elvisz, nem csak a langyos vízbe elmelegszünk, és hónap végén fölveszik a fizetést. Egyébként a bérek, a jövedelmek egy cégnél a legnagyobb költséghányadot teszik ki jellemzően. Magyarul azt csak kérdezem, hogy közben adok egy kis levegőt, hogy mondjuk egy cégnél, ugye írják azt, hogy most csak gyorsan megnézem a kommenteket, mert addig lehet frissíteni az embernek, hogy egy olcsóbb munkaerőt alkalmaznak. Na, ez az. Azt mondja, hogy Szilvi érdekeseket ír. Nem volt még hely, ahonnan elküldtek, mégsem tettek érte, hogy maradjak. Ez is egy érdekes dolog. De most ugye azt akarom mondani, hogy mondjuk egy cégnél nagyon fontos tényező az ember. Tehát most, hogyha én a cégembe fel akarok venni egy embert, tehát van egy olyan munkakör, vagy vannak olyan feladatok, amit én nem szeretnék elvégezni, vagy nem tudok elvégezni, vagy nincs időm rá, ugye valakinek el kell végezni. Szóval eljön az a pillanat, hogy döntés hozok, hogy felvegyek egy embert. Szilvi, hogyha ezt így most mondhatok egy ilyet, akkor... Várj, átfordítom a kamerát, hogy Szilvi lásson is téged élőben és csodás ezt köszönöm ezt az interakciót, mert sokkal jobb lenne interaktívan tudnánk beszélgetni, de ez nem az a műfaj, azt hiszem. Szilvi, hogyha most nem ragaszkodtak hozzád, akkor az abszolút azt jelenti, én foggakörömmel ragaszkodnék hozzád, ha számomra nélkülözhetetlen lennél. És 100 féle módon tudnál az lenni. Ez oda-vissza, tehát én valószínűleg tartom, és 90% hogy így van, hogy az a cég sem, hogy mondjam, aknázott ki minden olyan képességedet, tudásodat, amit te megtettél volna, hogyha rendszeresen tisztában vagy az elvárásokkal, ha megteszed őket, rendszeresen legalább megdicsérnek, meg esetenként adnak érte akár anyagi jutalmat is, akkor te elkezded keresni, nézni azokat a lehetőségeket, hogy hogyan, hogy mondjam, ez egy hajóban nevezünk elve alapján, a cégnek a céljából le kell tudjon vezetődni a te személyes célod, amihez egyébként jellemzően pénzre van szükség. Marha egyszerű a céges élet, ott pénzzel lehet megoldani dolgokat. Tehát pénzt a profit növekedéséből lehet visszaosztani munkatársaknak. Na most tekintettel azt, hogy nem egyformák az érdekek, a cégnek az érdeke a minél nagyobb profit, és a minél nagyobb profitnak a nagy ellenség a hatalmas bérfejlesztés. Ugyanakkor, hogyha a cég vezetősége tisztában van azzal, hogy a jó munkaerőt meg kell becsülni, és meg kell nézni, hogy
milyen formában tudnék én neked, Szíri, többet tenni azért, hogy te továbbra is olyan lelkesedéssel végezd a munkádat, ami miatt én ezért motivált lettem, mint cégvezető, akkor ez egy kulcs dolog lehet. Oké, egy pillanat. Most nagyon érdekes egyébként, hogy egy másodperc, hogy ugye általánosítunk, hogy amiről te beszélsz, az nem jellemző, mert helytől és várostól is függ. Tehát ez igaz, hogy nagy általánosságban azért általánosítanak sok esetben, hogy a cégek így gondolkodnak, mert nagyon sok olyan munkaadó van, aki ezeket az alapértékeket, azokat nem veszi figyelembe. Tehát ez nagyon fontos lenne, hogy olyan munkahelyre nem menne el az ember dolgozni, ha ismered a saját lehetőségeidet, meg kvalitásodat, ami nem fogja ezt láthatóan megbecsülni. Tehát, hogyha például alapvetően egy cég már úgy dobja fel a hirdetést, hogy csak a pénz, és nem nagyon jár körül téged egyáltalán, azért az árulkodó tud lenni, nem? Mit gondolsz, kedves Tiborunk? Hát ez nagyon jó közbevetés volt, ha valaki azt mondta, hogy ez földrajzi helytől. Ugye mi itt Budapesten egy más világban élünk, valószínűleg én orosházi vagyok járilag, és Orosházen egyszerűen megszűntek a munkahelyek, tehát az egész más a lehetőség. De akkor nézzük ezt úgy, hogyha Orosházán van neked egy munkahelyed, és ott mondjuk, hogy mondjam, meg kell becsüld magad, mert pillanatok alatt utcán leszel, és helyetted vesznek fel mást, akkor miért igaz, amit mondtam? Miért legyél nélkülözhetetlen? Hogy ne akarjanak helyett egyáltalán más keresni. Lehet, hogy ott éppenséggel nem tudjuk elérni azt, amiért ma itt összegyűltünk, hogy hogyan lesz több pénzed a munkádból, de ugyanakkor az, hogy, és most itt maradjunk itt Magyarországon, tehát az, hogy nagyon sokan megpróbálkoznak külföldi munkával. Nem tudom, én még nem próbáltam, de sok ismerősöm próbálta, és én hát mindannyiukat, hogy mondjam, itthon értem előbb-utóbb, legtöbbjüket, és nagyon nehéz gyökeret venni egy idegen országba, és én sem vágynék arra, hogy tartósan, mondjuk mit tudom én, Németországban, Svédországban, vagy bárhol máshol éljek, hiszen ide köt sok minden. De ez egy egyéni dolog szerintem. Nyilván mások a jövedelem szintek, ugyanakkor mások a megélhetési költségek, és akár a lakhatás, vagy bármi ilyesmi, de ez egy megint messze vezető téma lenne. Itt Magyarországon, vidéken vagy Budapesten én azt gondolom, hogy nekünk nézzük meg, hogy mi a döntési lehetőség, mi a választási lehetőségünk. Mi keresünk egy munkahelyet, mi keresünk egy munkát, mi szeretnénk abból a munkából minél többet, akár anyagilag is elérni, és azt mondom, hogy és ne csak az anyagira gondoljuk, tehát akarjuk jól érezni magunkat abban a munkakörben. Itt bedobnék még egy érdekes gondolatot, ami nekem nagyon, nagyon tetszett, hogy ugye, hogy tudunk mi a munkában, tehát legtöbb emberre nem az jellemző, hogy boldog a munkájában. Ugye, és láttam egyszer egy japán ilyen kis diagramot, úgy hívják, hogy ikigai, lehet, hogy hallottatok már róla. Ez gyakorlatilag arról szól, hogy 4 karikának van egy metszete, majd lehet, hogy Gergő lerajzolja és bemutatja. 4 karikának van egy metszete, ugye az gyakorlatilag, hogyha neked van egy személyes született adottságod. Mondok egy példát, amivel lehet szemléltetni ezt a dolgot. Michael Jordan ugye egy 2 méteres néger fiúcskának született, illetve nem 2 méteresen született, de akkorára nőtt meg, és van egy fizikai adottsága. Ugye a született képességed, a veled született képességed, ugye az neked van, azt hozod. Hogyha ezzel a képességeddel egy olyan munkát csinálsz, amire a világnak van igénye, tehát van közönsége, ez a fiú, ez kosárlabdázó lett, ez biztos mindenki tudja, a kosárlabdát sokan nézik. Ugye? És akkor gyakorlatilag, hogyha ezt a dolgot erre a magas testi adottságoddal van is hozzá, hogy mondjam, képességed, vagy kedved, tehát irdatlan edzésmunkát el kellett végezni valakinek, hogy egy Michael Jordan legyen, hiszen sok néger kisfiú születik kicsinek, és aztán lesz 2 méter magas, és mégsem lesz mindenkiből Michael Jordan. De hogyha a képességeid és tehát a veled született adottságok és a képességeid, lehetőségeid azt teszik, hogy te még
sikeres kosárlabdázó leszel, és a negyedik karika pedig az, hogy ezt meg is fizetik, tehát van rá érdeklődés, fizetnek érte, akkor a 4 karikának a metszete, az az ikigai, amikor azt mondod, hogy olyan dolgot csinálsz, amire van született adottságom, tehetséges vagyok benne, érdekli az embereket, és fizetnek érte, akkor neked nem munkád van, neked hivatásod van, neked hobbitból élsz szinte. Tehát mindenkinek azt kívánom, hogy olyan munkát végezzen, amit jókedvel, jó szívvel tud csinálni, tehát az adottságai, a képességei, a lehetőségei mellett egy olyan munkahelyet talál magának, ahol az a munkahely örömmel adja neki azt a juttatást, ami a lehetőségei szerint adható, és hogyha egyébként úgy érzed, úgy látod, hogy te valóban megteszed, amit a munkahely egyébként elvár, vagy éppenséggel megfelelő kommunikációval, és az nem azt jelenti, hogy állandóan odamész smúzolni a főnöködnek, hogy főnök, nekem több pénz kell. Nem, tehát elmondod neki nagy tisztelettel, tehát általában érdemes mindig valakit megdicsérni, mielőtt mondasz valami kritikait, tehát elmondod neki, hogy Várjál, ez külön technika, ez ide fölírtam, várjál, megnézem a üzéket. Nézz körül. Várjál, meg kell fordítanom a kamerát, igen, mindig frissítsél. Nos, visszaolvasom a kommenteket, és ide van egy-két gondolat. Tehát azt mondja, hogy ugye a város versenyképes fizetéseket ígérnek, ami nem igaz. Oké. Ahol én élek, inkább a vendéglátást tarol, de nem fizetik meg a munkát. Most azonnal ide fűznék valamit, hogy az én imádott párom, ő a vendéglátásban dolgozik, és például, ha bemész oda, ahol ő van, ott teljesen más a hangulat. Tehát imádja, amit csinál, nagyon szeretik a vendégek, mosolyog, stb. És érdekes módon olyan munkahelyen van, ahol ezt nagyon díjazzák, és észrevették azt, hogy a vendégek is díjazzák. Tehát magának a munkaadónak, a helynek is nagyon jó az, hogyha olyan dolgozója van, akit imádnak a vendégek. Tehát ez nagyon munkaadó függő, meg kell, hogy láss. Én is vendéglátásban dolgozom, kis cégnél, nem adottak a körülmények és az eszközök jó. Én most adómentességben részesülök, rendben van. Nekem korrekt a főnököm, de nem szeret fizetni. Na, figyelj, majd rácsatlakozunk erre a dologra, hogy ez egy általános probléma, vagy egy általános helyzet, hogy van egy munkaadó, és nem akar fizetni. Na most mindjárt fogunk arról beszélni, hogy mit lehet csinálni ilyen esetben, hogyha mondjuk valaki alkalmazottként, mert ugye én azt értem ez alatt, hogy nem szeret fizetni, magyarul te több pénzt akarsz. Hogyha megegyezünk, mondjuk azt mondja a munkaadó, hogy 100 forintot fizetek neked, és te ezzel tök elégedett vagy, akkor nem írod ide azt, hogy nem szeret fizetni, hanem mert csak 80-at ad, érted a szemét. Miért nem 100-at? De miért nem 200-at? És akkor ugye mikor éri meg 200-at adni a munkaadónak? Mindjárt rá fogunk erre térni. Ugye nagyon repül az idő, és most tegyétek fel a kérdéseket, akinek van. Most én azt akarom kérdezni itt a velem szembeülő fes úriembertől, aki frissített, és ez ritka, engem is szerettek a vendégek, de adott az átlag fizetést, nem adnak többet. Na mindjárt erről lesz szó, jó, hogy mit lehet ilyenkor csinálni, ha nem adnak többet. Tehát mondjuk úgy, hogy fizetés-emelés technika, tehát mondjuk úgy akár a Szilvinek, akár a Moncsinak, akár bárki másnak, aki alkalmazotti státuszba úgy érzi, hogy nem fizetik meg. Most kérdezem tőled, hogy mi lenne az a gyakorlati technika? Tehát, hogyha egy 6 éves gyerek itt állna, akkor megértse azt, amit fogsz mondani, hogy én mondjuk most, vetítsük rám, szép estét, szia Monika, tehát, hogyha én mondjuk játsszuk el, mondjuk én vagyok, úgy tekintsen rám, mondjuk én vagyok az alkalmazott, és én azt érzem, hogy csinálom mondjuk a dolgomat, és nem vagyok megfizetve. Tehát nem kapom meg azt az összeget, amivel én boldogan dalolva jönnék be ide reggel. Tehát pontosan az a kérdésem, hogy
mit csináljon ez az emberke, hogyha fizetésemelést akar. És most azért mondom ezt, meg azért ül itt a Tibor, mert mondjuk, most nem akarom én ezt így reflektorfénybe helyezni, de mondjuk, mit tudom én, volt, amikor 120 embernek adta a fizetését, és ugyanezeket a fájtokat, ezeket meg kellett, hogy vívja. Találnak olyat, aki elvállalja, mindig valaki kevesebbért dolgozik. Persze, most gondolj bele, egy példát mondok, aztán átadom a szót. Hogyha mondjuk én most egy cégvezető vagyok, az vagyok, és kell nekem egy üzletkötő, aki mondjuk az én termékemet árulja. Ugye most erről van szó. Kell nekem egy üzletkötő, fel kellene venni. Most ugye itt van az, hogy mindig van olyan, aki elvállalja olcsóbban. Na most, hogyha jön egy pakisztáni vendégmunkás, aki nagyon olcsón elvállalná azt a munkát, de nem fogom neki odaadni. Miért nem fogom neki odaadni? Válaszoljátok meg. Miért nem adom oda egy nagyon olcsó munkaerőnek? Mi az, amit ő nem tud megtenni? Oké? Tehát át fogom fordítani a kamerát mindjárt, a reflektorok innen, ebből az irányból a másik irányba fognak fordulni, és a fizetés emelés technikáiról fogunk most beszélgetni. Tegyétek fel a kérdéseket. Aki alkalmazott, mondjuk, hogyha nézed és alkalmazott vagy, mivel küzdesz most? Lövése sincs az egészhez. Igen. Lövése sincs az egészhez, ugye a pakisztáninak. Tehát nem tudja megcsinálni ezt a feladatot. Olcsó, de szar. Tehát én szeretek szépen magyarosan fogalmazni. Olcsó, de szar. Jó? A legtöbb vállalkozó nem így gondolkozik. Következő. Ezt is erős beszélni fogunk, hogy a legtöbb vállalkozó, keresd meg azt a vállalkozót, aki így gondolkodik. Na, fizetést, emelést akarunk, nem? Azért jöttünk ma itt össze, hogy fizetés, emelést akarunk. Ugye? Most át fogom fordítani a kamerát, és akkor fogunk erről menni. Ha nincs gyakorlat, a tudása meg nem megfelelő, szóval... Na, akkor az előbb a Gergő hozott egy ilyen barátnős példát vendéglátásról. Én pontosan tudom, hogy amikor másik vendéglátóhelyen dolgozott, ugyanaz az emberke, ugyanolyan cuki módon viselte a dolgát, ráadásul nagyon komoly kis cégnél dolgozott, napi 12 órát végigtalpalta a lábát, és egyszer csak azt mondta, hogy ezt már fizikailag sem bírja, meg egyébként nem volt kivel beszélni. Tehát ez egy majdnem egy ilyen kis multiszerű környezet volt, tehát nem volt hatásköre sem annak a vezetőnek, akivel legfeljebb neki esetleg lehetett volna beszélnie, de a legtöbb ember el sem jut odáig, hogy elkezdjen kommunikálni a saját ügyében a vezetőjével, és ugye visszatérve arra, hogy most meg ezek szerint akkor olyan helyen van, ezt most már nem ismerem a részleteit annyira, ahol viszont szeretik a vendégek, és mondjuk azt, hogy ő akkor elérte azt a dolgot, hogy nélkülözhetetlenné kezdett válni. Az, igen, hogy esetleg pontosan. Ő elkezdde mondjuk például abban az ügyben lobbizni, hogy ezért több pénzt is szeretne, vagy egy megint másik kérdés, ezt most a Gergő nem árult el, de tételezzük fel, hogy, és semmi más esélyed nincs erre, hogyha te az adott cégnél, amit te választottál, te jelentkeztél oda, könyörgöm, akkor annál a cégnél elvállaltál egy munkát. És ne vessünk követ egymásra, hogyha esetleg ez azért volt, mert muszáj dolgozni, nem maradhatunk 1 hónapig se, 2 hónapig se munkanélkül, akkor ha nem megfelelő ez a cég, akkor ne is úgy gondolkozzunk benne, hogy örök élet. Jó, rendben. De ha már mégiscsak letettük a tantuszt vagy a garast egy cégnél, és ismerjük a cégnek a céljait, ismerjük a vezetőt, ismerjük a főnököt. Egy KKV-ba több tapasztalatom van, de egy KKV-nek a tulajdonosának végletekig menően az az érdeke, és sok hülye van, szó se róla, akik egyébként saját maguk se fogják fel a saját érdeküket, és az valaki mondta az előbb, hogy nem szeret fizetni a főnök, ott megint 2 részről osztanám. Nem szeret fizetni, azt jelenti, hogy nem fizet, mert akkor nincs kérdés, akkor nincs helyünk ott azon a helyen, vagy éppenséggel nehezen fizeti ki a béreket különböző okoknál fogva, és szóba sem kerül a fizetés emelés, és akkor ugye ilyenkor nehezebb helyzetből jövünk ki, arra, és elnézést, nem szeretnék senkit biztatni arra, hogy azt csinálja, amit én most esetleg úgymond majdnem mintha javasolnék, de hogyha te választottál egy céget, és ott el tudod képzelni a világodat, kijössz a munkatársakkal, nem köpköditek egymást. Nagyon fontos a munkatársakkal. Igen, tehát hogy mondjam, el tudod képzelni magad ebbe a munkakörbe, csak éppenséggel szeretnél ebből többet kivenni. Hát először is alapvetően
tedd magad nélkülözhetetlenné. Mondok egy saját példát. Az én jelenlegi asszisztensem most egy ilyen súlyos kórházi kezelés alatt hónapokig, vagy hát legalábbis több pár hétig most nincs. Hát hogy mondjam, én most érzem, hogy nélkülözhetetlen, de eddig is tudtam, sőt, amikor pont egyszer Gergő jelezte, hogy azért figyeljek oda rá egy kicsit, mert nem biztos, hogy de mindegy, lekommunikáltunk bizonyos dolgokat. Tehát én úgy gondolom, jó vezetőként valamilyen szinten proaktívan megbeszéltem vele, hogy kinek miért jó, hogy mi együtt dolgozunk, vagy sem. Nekem ez bejött, tehát hogyha én egy munkatársamat nélkülözhetetlennek érzem, akkor azért a bármit idézőjelbe, tehát gyakorlatilag a értelmes keretek között pénzügyileg, egyéb szempontok szerint igyekszem megbecsülni. Tehát a szándékom megvan rá. Nyilván vannak ennek korlátai vagy határai, de ha te most jelenleg, mint alkalmazottként egy olyan helyen dolgozol, ahol hosszú távon el tudod magad képzelni, csak éppenséggel megfelelnek a munkatársak, van egyfajta viszony, már megszoktátok egymást, de egyébként a pénz úgy látszik, hogy be van betonozva és nem, akkor én szerintem egy nagyon óvatosan és jó kommunikációval el lehet kezdeni azt a stratégiát, hogy jelezni kell azt, hogy hát kit kéne megszexuálni ahhoz, hogy nekem több legyen. És erre is nem jól mondtam a tét. Tehát, hogy mit kellene nekem ahhoz tegyek, hogy én többet is kivehessek ebből a történetből, és most, hogyha például erre csodálkozó tekinteteket fogsz kapni, hát nem is tudom szívem, hát most akkor mondanak majd valamit. De egyébként... Magyarul oda kellene menni valami olyan emberhez, aki döntéshozó, és akkor... Nyilván nem érdemes megkerülni tehát a kisfőnököt, meg a nagyfőnököt, nem átlépkedni kell valakin, de egyáltalán azt a fajta hozzáállásodat, ami tényleg vállalható a cégnél, bármelyik kis, közép vagy nagy vezetőd előtt, azzal az egyenes gerinccel oda lehet menni, és meg lehet kérdezni, hogy vajon, hogy mondjam, hogyan, mi lenne az elvárás, amiből esetleg akár még pénzügyileg is jobban jönnénk ki. Tehát ez nem egy követelőzés, hanem egyszerűen egy olyan jelzés, hogy te igenis szeretnél többet. De mondjuk, mondom, értékesítőknél, marketingeseknél azért, hogyha egy jó rendszer van, akkor ott nincs felső határa a fizetésnek, ott egy kicsit könnyebb a dolog, meg exakt és mérhető. De hogyha valamilyen formába be tudnál hozni statisztikákat a munkáddal kapcsolatosan, ahol te effektíve tudnád mutatni, hogy te hány posztert készítettél el, te hány kávét vittél ki, te hány akármit csináltál, te hány forint fedezetet termeltél, vagy árést termeltél a cégnek, és hogyha ennél egy kicsit valamilyen formában többet tennél, és erre vannak is javaslataid. Hogyha például egy papírkára leírsz néhány javaslatot, és odaadod a vezetődnek, akkor ha normális az ember, akkor megköszöni, és azt mondja, hogy figyelj, ha legközelebb bármikor olyan javaslatot teszel, amit be is vezetünk, azért még egyszeri díjat is adok. Hogyha nem ezt teszi, vagy éppen azt mondja, hogy figyelj, kis szívem, belelógok kezed a hidegbilibe, és ne ábrándozzunk most már ilyenekről, meg hagyjam ezzel a témával hónap másfél csinálni dolgodat, akkor neked kell azon elgondolkoznod, hogy jó helyen vagy-e. Igen. Tehát, hogy nagyon jó kommunikáció, és mondom, ez nem a követelőzés, ez nem a vihar a biliben, hanem nem a semmiért. Ez nem a semmiért, hanem visszatérek oda, ha te saját magad egyenesen tudsz a tükörbe nézni, megteszem saját magamért a legtöbbet, egészségesen élek, kipihenem magam, normálisan járok a munkába, a családom büszke rám, szeret, a gyerekeket ellátom, minden pozíciót ellátom, jó családi háttérrel ott vagyok a munkahelyemen, ahol tudok teljesíteni, akkor hogyha ezt és tudsz és akarsz is, tehát a szándékod helyett, én a szándékra tenném a szót. Az, hogy a tudásom megvan, én nagyon sokan emberrel dolgoztam már, hogy marha nagy szaktudása volt az embernek. Ja, és ilyen üveggel foglalkozok, és olyan csiszolásokat tudod csinálni, és senki nem tudta azt megcsinálni. Igen, 5 évvel ezelőtt tényleg láttam, csinált egy Magyarország térképet, körbe lefazette ezt a tükörből, és szépen kiraktuk az iroda falára, el volt a májulva. Megvettem tőle 100 000 forintért, tehát ez volt úgymond a jutalom, de azóta nem láttam tőle ilyen produkciót, és ugye, hogyha valaki, a focistáknál szokták mondani, hogy nem elég csak a gatyát kiküldeni a pályára, ahol benne kell lenni, ott kell legyen az embernek a töke, és minden meccsen meg kell harcolni a győzelemért. Egy munkahely azért nem egy szórakozó hely.
Hogyha ezt látja a munkaadó, és ezt értékeli, ha nem mondod neki, akkor is illene, de hogyha nem veszi észre, figyelj, ő is ember, általában marha leterhelt és elfoglalt. De hogyha normális módon ezt feltárod neki, akkor kereshet megoldást. Kereshet megoldást. Emlékezz, Gergő, nekünk is volt ilyen hasonló szituációnk, te olyat mondtál a fejembe, hogy először azt hittem, hogy nem tudtam, mit higgyek, majd pár napból megkerestelek, és elmondtam, mit kell ahhoz csinálni, amit te kértél. Igen. És nekem például ez a te hozzáállásod kurvára tetszett. Igaz, hogy akkor nekünk semmilyen viszonyunk nem volt még egymással, és szerintem egy jó vezető, és akkor én most itt jó vezetőnek éreztem magam, nyitott arra, hogyha valakinek a szándéka, az akarata, a szándéka nagyon pozitív és előremutató, akkor azt érdemes kihasználni, és gyöngyszemnek nézze azt az embert. Aztán azt persze bizonyítani is kell, tehát az egy másik dolog, hogy utána mi hogy sikerül, de hogyha te mérhető módon tudsz a cég számára adni valamit, akkor az a cég hülye, ha ezt nem becsüli meg. És ha a cég hülye, aki nem becsüli meg, akkor bocs, de akkor keresni kell másikat, és akkor itt térhetünk vissza arra, hogy vidék, vagy Budapest, vagy milyen helyzet, akkor nem biztos, hogy van erre lehetőséged, de akkor is ebbe az irányba, meg lehet próbálni valamilyen szintig. Nyilván nem olyan szintig, hogy kenyértörésre kerüljön a dolog, de nyilván akkor viszont, hogyha te vidéken egy olyan helyen, ahol emberek sorba állnak a munkáért, azért a munkakörés, amit te elvégeztél, akkor attól, hogy te megtudod a frankót, és akkor általában ezt már te magad is tudod, hogy egyszerűen nincs fizikai lehetőség több pénzre, akkor legalább azt el tudod érni, hogy eszébe nem jut annak a vezetőnek téged elküldeni és behívni egy pályakezdőt, vagy bárkit, akinek még nem ismert a tevékenysége. Ugye, én most azt akarom még gyorsan megkérdezni, hogy megnézzük a kommenteket, oké? Még te vagy a képen. Ugye azt akarom majd, hogy pontosan a fizetésemelési technikánál mit csináljak, néhány pontot tegyünk, ezt most még tegyük meg, hogy mondjuk fel kellene írni néhány pontot egy mondatba. Mit csináljak, ha több pénzt akarok, fizetést, emelést? Mi lenne mondjuk az 5 pont, amit megtehetsz? Tehát amit most a nézők meg Először is jó oké, egyes pont. Nem készültem fel erre. Egyes pont. Egy megfelelő stílusban, jó kommunikációval jelezném, hogy szeretnék többet. Tehát megkeresem a megfelelő embert, alkalmat. És azt mondom, hogy van-e esetleg ideje rám. Így van. Ugye először van-e esetleg ideje rám, és utána azt mondom neki, hogy számomra nagyon fontos ez a munkakör. Annyira fontos, hogy én itt tervezem itt vannak céljaim. És nem titkolom, szeretnék többet ebből a munkakörből, és egyszerűen most röviden csak ennyit, tehát hogyha a szándékom megfelelő, ismerem a cégnek a céljait, a képességeim, tudásomhoz mérten, a rendelkezésemre bízott erőforrásokon keresztül szeretném a legtöbbet kihozni a cégnek, de én magam is szeretnék ebből valamit visszakapni. Erre nagy buta fejjel fog majd nézni a vezető vagy a középvezető, de már tud erről a szándékodról, és ezt nagy tisztelettel közöljük, tehát nem azt mondjuk, hogy ha ez nem így lesz, akkor én most elmegyek, csak tudjál róla, hogy meg kéne keresni azt a lehetőséget, van-e erre lehetőség. Tehát először az egyes az, hogy jelzem, hogy szeretnék több pénzt. Jelzem, hogy szeretnék több pénzt. Egyes. És biztatnám arról, hogy nincs sértődés, ha valamiért nincs erre mód, csak tudjon róla, hogy ez van. Igen. A kettes mód. Sokáig nem fogsz rá esetleg választ kapni, vagy nem keresnek, akkor megint még egy kávézási lehetőséget kérsz a vezetőtől, és azt mondod neki, hogy te magad megvizsgálod, hogy mi lenne az a módszer, amivel ő, a vezető, vagy a cég tulajdonosa valóban érezné azt, hogy amit te leteszel az asztalra, vagy amit te javasolsz, hogy még ezt megcsinálom mellé. Most mondok hülyeséget, hogy vannak minden cégnél kiszervezett tevékenységek, vagy éppenséggel, tehát bármilyen tevékenységek. Tehát tudsz, mondjuk többet teszel hozzá. Igen, tehát hogyha most azt mondjuk, hogy ki van szervezve mondjuk grafikai anyagokat, vagy tartalmat tudnék a szabadidőmbe, vagy a munkaidőmbe csinálni, és nem fizetnék 200 000 forintot valakinek azért, hogy a TikTok oldalra fölrakjon bármiket.
mert én ezt meg tudom csinálni a munkaköröm mellett. Vagy egyetlen konkrét dolgokat elmondasz, hogy a kiszervezett dolgokból én, vagy bárki más, egyébként ez ugye... Mindjárt megnézzük a kommenteket, csak mondom, Jó. azt utána... Oké. És akkor konkrét dolgokat mondasz, hogy mi az, amit te képesnek érzed magad és tudnál csinálni, vagy éppenséggel feketén-fehéren be tudod mutatni, hogy te ennyi meg ennyi értékű kaját kiviszel napi szinten, heti szinten, havi szinten, és hogyha egyébként ez valamilyen formában van ráhatásod, rálátásod, keresd meg, figyelj, ez kreatív dolog is, de hogyha te tényleg szándékozol valamit, hidd el, a másik helyen sem lesznek hozzád kíméletesebbek. Tehát egyszerűen állj ki magadért bizonyos szempontból, de akkor fogod ezt tudni megtenni, hogyha te valóban gyöngyszemként viselkedsz, csak nem ismerték fel a gyöngyszemségedet, na ez így is marad, akkor keress olyan helyet, ahol egy ilyen gyöngyszemet vágynak rá, érted? Keresik, hogy hol a francba bukkalhatnék ilyenbe bele. Oké. Figyelj, tehát magyarul, rendben van. Annyi időnk van még, hogy a kommenteket nyugodtan írjátok be, mert a végén fogom visszanézni őket. Viszont azt akarom még, hogy ugye a fizetésemelési technika. Tehát jelezd azt, most vissza a kis levegőt adok a Tibinek. Köszi. Oké. Szóval, tehát jelezd először is azt, amiket így, amiről most beszélgettünk. Ugye vágy nélkülözhetetlenné mit jelent, hogy csináld úgy a dolgodat, hogy az a cég számára nagyon értékes legyen, mint például a Tibinek az asszisztense, aki tulajdonképpen önkéntelenül került olyan helyzetbe, hogy ő nagyon szorgalmasan, de rengeteg olyan dolgot tud, amit más nem. Tehát, hogyha mondjuk holnap nem lenne, mint ahogy most éppen nincs is, akkor egy csomó dolog sokkal nehezebben megy. Tehát ő abszolút egy nélkülözhetetlen emberke, viszont, tehát legyél vágy nélkülözhetetlen, oké. Jelezd azt, először is keresd meg azt a megfelelő embert, aki valamilyen szinten nem is döntéshozó, de az információkat a megfelelő helyre továbbítani tudja. És jelezd neki, hogy szeretnél vele beszélni, és ezt mind ilyen kötetlenül, lazán, tehát ne az legyen, hogy befeszülve odamész, leizzadva, és közben remeg a szemed, és majdnem elájulsz, hanem jelezd neki, hogy szeretnél vele beszélni. Amikor ez a beszélgetés vagy kávézás, ami nem feszes, hangsúlyozom, nem feszes, hanem egy kis kötetlen, jókedélyű beszélgetés, ha erre van mód. Ha nagyon feszes a cégvezető, ugyanezt meg kell csinálni, de nem lesz kellemes a beszélgetés, vagy nem lesz annyira kötetlen, de ettől nem kell megijedni. Az a lényeg, hogy jelezni kell neki, hogy te nagyon megismerted a cégnek a céljait. Ez egy külön beszélgetés, hogy mi a cégnek a célja. Most, ha alkalmazottként ülsz itt, gondolj, nézd magadba, te tudod-e, hogy az a cég, akinél dolgozol, az mit akar? Van-e fogalmad arról, hogy ő miért jött létre? Mi az, amit Mit állít elő? Mit állít elő? Tehát mit csinál? Ez lehet egy étterem, és nem az most gondolj bele, elmész dolgozni étterembe, az étterem miért van nyitva? Minden étterem egy csomó más oka lehet, van, aki csak pénzt akar, sziasztok! Van, aki csak azért van nyitva, hogy pénzt akar, van, aki azért, mert különleges ételeket akar készíteni, vagy van, aki közösségi teret akar létrehozni, stb. Tehát, ha ismered a cégnek a célját, akkor ahhoz tudsz hozzátenni. Mert lehet, hogy mondjuk ő csak pénzt akar, és te szép kis a hűtőre rajzolod a virágokat, pont le fogja szarni, mert neki nem az a lényege, nem az a célja, hogy kreatív, szép helyet teremtse, hanem kihúzza a pénzt, mint egy McDonald's. Na, tehát lényeg az, hogy jelezd neki, hogy te beszélni akarsz vele, és amit a Tibi az előbb elmondott, meg kell tőle kérdezni, hogy mit kell csinálnod azért, hogy ebből a közös együttműködésből több pénzt tudják kivenni. Erre egy jó vezető el fogja mondani, vagy legalábbis elgondolkozik, hogy elkezd beszélgetni veled erről a témakörről. Oké, valamit igen, biztosd arra ezt a vezetőt, hogy nem azonnali választ vársz tőle. Ez nagyon fontos. Gondolkozzon el azon, hogy te most nem
kunyerálni jössz ide, hanem egyszerűen a szándékod van arra, hogy tisztában vagy, hogy a cég abból van pénze, hogy előállítja azt a dolgot, amiért fizetnek az emberek. Általában egy étteremnél is nem csak kaját vesznek, hanem élményt vesznek. Egy szabadidős elfoglaltságot, vagy bármire. Minden cégnek meg lehet nézni, hogy mi a terméke, és gyakorlatilag ennek a terméknek az eladása vagy előállítása érdekében te helyed hol van, és hol tudsz ehhez még jobban hozzájárulni. És mondd el, hogy te eddig jutottál gondolatilag, hogy te ilyen meg ilyen módon még a munkakörödet hajlandó is lennél kiegészíteni. Szia Szívi, köszönjük szépen a kommenteket, mert megvárhattad volna, de igen. Igen, és akkor gyakorlatilag ezt a biztosítanám a vezetőt arról, hogy figyelem, próbálom felfogni, megérteni, hogy tudnék jobban hozzájárulni a cégnek a dolgaihoz, ugyanakkor van az elvárásom, hogy én ebből igenis többet szeretnék, nyilván úgy, hogy a cégnek erre meg legyen a lehetősége. És nem most válaszolj főnök, ezt majd gondold át, hogy neked van ennek pontértéke ennek a dolognak, és térjünk vissza rá erre jövőben, később. Ez világos volt. Tehát tulajdonképpen ha ezeket a lépéseket megteszitek, akkor abból valami lesz. Tehát a szürke, akár egy szürke pozícióból is lehet egy olyan, olyan helyzetbe kerülni, amire egyébként a főnök akár felfigyel, vagy akár azt mondja, hogy ezzel érdemes foglalkozni. Marha kíváncsi lennék arra, hogy amit most így mondtam, egy kicsit is bárki komolyan veszi. Tehát ez egyébként valamilyen rossz érzés, hogy van ennek egy felelőssége is, hogy nehogy én valakit rábeszéljek valami olyasmire, amit utána neki negatív hatása lesz, de hogy kíváncsi lennék, hogy mi a véleményetek róla. Tehát, hogy mennyire reális ez, hogy én most cégvezetőként ülök abba a székbe, hogy én jól venném, de egyáltalán nem biztos, hogy minden ember, sőt, biztos, hogy nem minden ember így fogadná ezt a dolgot, ezért hangsúlyoztam, hogy nagyon jó kommunikáció kell, és nagyon biztosítani kell arról a fogadóját, hogy én itt most nem akarok semmilyen kenyértörés, vagy egyáltalán nem támadási a szándékom, hanem csak ismerj meg engem emberként annyira, hogy nekem van egy ilyen szándékom, elképzelésem, a teljes jó szándékommal a cég melletti, mögötti szituációmból nem elmenni akarok, nem más állást keresek, hanem itt szeretném a boldogulásomat megtalálni. És hogy ez mennyire komfortzónán kívüli gondolat nektek, hogy ha valaki szeretne tényleg többet, akkor ezzel mennyire nehéz, hogy mondjam, szembesülni ezzel a tudattal, hogy ez egy útja vagy lehetősége, reális lehetőségetnek látjátok ezt? Oké. Levegő. Tehát nagyon fontosak a visszajelzések számunkra. Ugye most ez egy olyan, azt mondja, hogy Kelet-Magyarországon nagyon nehéz. Ez így igaz. Igen. Ezt majd megbeszéljük, hogy ez egy külön adásnak a témája lesz, hogy szerintem egyébként, ha Kelet-Magyarországon, ha valaki ott él, akkor milyen lehetőségeid vannak arra, hogy az életedet olyan irányba tereld, hogy ne legyél kiszolgáltatva egy Kelet-Magyarországnak. És most nem akarok senkit arra biztosni, hogy menjen el, vagy menjen külföldre, vagy akármi, mert nem biztos, hogy ez a jó megoldás. De az, hogy legyél nyitottabb arra, az igen. Nagyon jól fogalmaztad meg, egyenesen, konkrétan, de mégis nem tolakodóan. Nyílt kommunikáció fontos. Igen, itt Tibi pont azt mondta, hogy amikor elmondod, vagy egyáltalán kommunikálsz hívjuk felettesnek, vagy főnöknek, vagy akárkinek, akkor nem nyomás alá helyezed, mert azt senki nem szereti, hanem tájékoztatod, illetve beszélgetsz vele. Most pont néztem valahol egy podcastet, ott mondta a srác, hogy nem véletlenül van a szánk, meg nem véletlenül tudunk beszélgetni egymással. És ez akár a munkahelyen, akár egy párkapcsolatban, akár egy baráti kapcsolatban, bárhol, ugye kommunikáljunk, beszélgessünk egymással, és ne az legyen, ez munkahelyeken is sokszor előfordul, hogy vicsorog mindenki, vicsorog a főnök, hogy a gyökér ott ül, aztán nem csinál semmit, a gyökér meg ott néz, hogy ez a hülye főnök ott nézeget, azt mondja, mit csináljak, érted? Tehát van még egy gondolatom. Megjött a gondolat, úgyhogy már fordítom a kamerát. Igen, tehát erről, amit most a Gergő mondott, hogy igen, a főnökről mi látjuk, hogy ő lófasszat csinál, nem termel, csak baszogat minket, ellenőrző, hogy blokkoltuk az órát, vagy ha nincs óra, akkor nézeget.
De egyébként arról tudjatok, hogy a főnöknek rengeteg baja van, tehát a problémánk nem azzal van vezetőknek, hogy nem működik a fénymásoló. Mert néha nem működik, de le van szarva. A legtöbb ideget vagy mérget azért eszik meg, mert elkésik a munkatárs, nem szól, nem csinálja, elkummantja, nem teszi. Na most akkor, amikor te nem ilyen munkatárs vagy, és ugye legyél nem ilyen, tehát legyél nélkülözhetetlen, akkor azzal egyszerűen hát nem tud mit kezdeni egy vezető. Tehát, hogyha tudsz róla, hogy a vezetőnek a problémáját a munkatársak, az emberek okozzák, egyrészt neki is van főnöke általában, egy vezetőnek is van főnöke, őt baszogatják, őt neki van egy elvárása, hogy az a munkahely, az a csoport, akibe te is tartozol, azért ő felel a tevékenységért, stb. Te is magad is látni fogod, hogy a munkatársak között ki mennyire kummant, ki hogy áll a munkához, hogy van sokszor, hogy például nagyon sokan, multinál például ugye vannak tervszámok, meg kell csinálni őket. De van olyan időszak, amikor nagyon túl lehet bukolni, és akkor szólnak a rutinosabb munkatársak, hogy figyelj lassan tesó, mert jövőre ez lesz a bázis. Ugye, és akkor a bázisra tervezünk, tehát akkor nem fogod tudni megcsinálni, és akkor ugye, hogyha tervhez van kötve a bónusz, vagy a bármi, akkor nem nehéz. Ez se jó hozzáállás, tehát a munkatársaknak is megvannak a stratégiáik, de a vezetőnek mindig az emberekkel van a legtöbb baja, és legyél az az ember, akivel neki a legkevesebb baja van. Ez nagyon fontos. Ettől leszel te nélkülözhetetlen. És nem úgy, hogy bemúszarolod a Józsit, hogy az sose ér be időbe, én főnök, én mindig itt vagyok. Igen, egy vezető vegye észre, hogy mindig itt vagyok, vegye észre, hogy én mindig az vagyok, vegye észre, hogy én mindig teszem a dolgomat, és egyébként azt is vegye észre, hogy nekem vannak javaslataim, lehet, hogy hülyeségek, de akkor az újabb javaslatoknál megkérdezem, igen, tehát látja a szándékomat, látja, hogy ezt a munkakörnek az elvégzéséhez próbálok hozzájárulni, lehet, hogy nem ismerem a nagy képet, akkor megkérdezem tőle, tehát aktivitást mutatok, érdeklődést mutatok a munkámére, figyelj, felső 1%-ba vagy ezzel. Ha ezt a hozzáállást te hajlandó vagy, és meg is akarod tenni, a felső 1%-ba vagy. Egy jó vezető eleve értékelni fogja, a közepes vezető, aki elfoglalt és nem tud, egy ilyen kommunikációra, amit most én úgymond felvázoltam, vagy javasoltam, egy ilyen nagyon asszertív dologra. Amikor elmondom neki, tudom, hogy te marha elfoglalt vagy, és köszi, hogy ezt a kávét most velem itt megiszod, és most nem másokról, magamról szeretnék mondani pár szót, meg az elvégzett munkánkról, a közös együttműködésünkről. Én azzal szeretném támogatni a munkádat, hogy akármivel, de szeretnék érte többet. És nem mondjál erre most semmit, hogy van-e lehetőséged, vagy nincs, csak majd egyszer csak térjünk vissza egy másik meetingen arra, hogy erről tudunk egyáltalán beszélni. Igen. És nem akarok elmenni, nem azért jöttem most, hogy elmenjek. De egyébként majd meg fogod látni a hozzáállásokat. Ha nagyon pronyó, nagyon elutasító hozzáállás van, akkor kezdjél el gondolkozni azon, hogy van-e jobb lehetőséged ennél. És szerintem, ha ilyen nélkülözhetetlen vagy, lesz. Jó, akkor átfordítom egy picit a kamerát, megnézzük a kommenteket, mert itt nagyon sokan írtatok mindenféléket. Azt mondja, hogy picit visszalapozok, mert nagyon érdekes téma, és az időnk az úgy nagyon azt mondja, hogy oké, szép estét, igen, valaki kevesebb. Közben írjatok kérdést, vagy bármiféle hozzászólásban, az sokat tud segíteni. Azt mondja, hogy legtöbb ember azért jelentkezik. Oké, túlórát nem akarják kifizetni, és 1500 forint per órát fizet. Ugye itt mindig felmerülnek kérdések, hogy miért vállalod el. Aki nem szeret dolgozni, annak mit tanácsoltok? Hát már legyél vállalkozó. Azt mondja, hogy értékesítő vagyok, igazat adok neked. Azt mondja Saci, oké. 1000 oka lehet, hogy miért vállal egy munkát, ezért használják ki, hogy kénytelen vagy elvállalni. Igen. Senki nem szereti nyitni a pénztárcáját, ti szeretitek-e? Ha van, miért igen? Ezt akartam mondani. Tehát, hogyha onnan abból a szempontból nézed, hogy én mondjuk, mint cégtulajdonos, szívesen fizetek egy alkalmazottnak, mondjuk 100 forintot, nagyon szívesen fizetek neki, hogyha én azon keresek 200 forintot. Most mondtam egy nagy hülyeséget. Hogyha alkalmaznak téged, fizetek 100 forintot, de te csak 50 forintot termelsz nekem, akkor nem szeretem nyitni a pénztárcámat irányodba. Tehát ezzel így érdemes elgondolkodni.
Nyugati tőkések már rájöttek, hogy a jó munkaerőt meg kell becsülni. Nyugati tőkéseknek az a nagy különbség, hogy sokkal képzettebbek a vezetők. Tehát ugye most itt Magyarországon is egyébként sok esetben az van, hogy kiváltasz egy vállalkozó igazolványt, van valahonnan ráesett valami pénz, és csinálsz egy céget vagy vállalkozás, és felveszel embereket, és közben ott a birka legelőn nevelkedtél, akkor sok esetben találkozol olyannal, hogy ez az ember fog ott ülni a főnöki székbe, és közben a pörköltszaftos asszonyverő pólójába osztja az észt, ahogy ő most jónak látja, és fogalma nincs, hogy a másik oldalon mit kéne csinálni. Azt mondja, hogy jelezheted, nincs sok értelme, ha végzed rendesen a munkát. Szia, igen, összetett a probléma, szép estét. Igen, bocsánat, csak végigpörültem a kommenteket, mert jött egy csomó. Kelet-Magyarországon nagyon nehéz. Azt mondja, hogy várjál csak. Igen, nagyon jól fogalmaztad meg. Igen, tovább költözés. Na, Topshop Magyarországnál voltam a legjobb értékesítő, aztán későbbiekben mégse kellettem egy KKV-nál. Érdekes. Nagyon érdekes. Hozzáfűzni? Igen. Átfordítom. Igen, sziasztok. Mert mindig én vagyok. Sziasztok. Mindig én vagyok. Mindegy, a hangom biztos meg Most van. már ott vagy, igen? Na, tehát a top értékesítő. Tehát egy cégnél valaki egyszerűen, tehát ahol van statisztika, tehát vegyük azt, hogy lehet mérni a teljesítményt, mint egy értékesítőnél, akkor ott nincs kérdés. Ott lehetek én vezető, lehet a barátom, lehet a bárkim, a beosztott értékesítők. Egyébként nagyon jellemző módon egy értékesítési vezető, meg egy értékesítő teljesen más képességek szükségesek. Tehát az értékesítő a leglényegesebb ember. Hogyha hozza a teljesítményt, hozza is, ráadásul ez mérhető. Ha te a StopShopnál bármi is volt ott a feladat, te top értékesítő voltál, akkor jó nagy hülye volt, aki elengedett, de egyébként akkor én téged egyáltalán nem féltelek, mert te valószínűleg olyan dolgot tudsz, amit kevesek. Egyébként ugyanerre visszakötve, nagyon nehéz téma volt az egész, és gondolom most már hamarosan le is jár az idő. De amikor te nélkülözhetetlen ember vagy, gyöngyszem vagy voltak szempontok, amiket így megneveztük ezt, akkor beszélgetünk arról, hogy neked van választási lehetőséged. Magyarországon a vállalkozók közül, a top vállalkozók, azok mind nagyon képzettek, tehát, hogy mondjam, emberi kvalitások, tehát borítékolom nektek, hogy akik sikeresek, nagyon sikeresek, azok jó emberekkel lettek sikeresek. Nem azért, mert ők ásták ki az árkot, hanem megtalálták a legjobb munkatársakat, a legjobb vezetőket, a legjobb szervezőket, a legjobb pénzügyeseket, és ettől jó egy vezető. Na most a vezetők között is vannak jobbak, kevésbé jobbak. Te az alkalmazottak között legyél jobbak, fajta, típus, úgymond, gyöngyszem, és hogyha az adott helyen, ahol éppen vagy, akkor te nyugodt szívvel, úgy, mint egy párkapcsolatban. Ha párkapcsolatban te beletetted azt a munkát, amit megbecsülöd a társad, odafigyelsz rá, és nem azt kapod, hosszú távon nem azt kapod, mit fogsz csinálni? Kilépsz belőle. És lehet elképzelhető, mondom, nem azért, mert hát jött egy másik, hanem egyszerűen nem akarod már ezt, és elkezdesz keresni más irányba. Munkahelyen ugyanez van. Pontosan ugyanez történik, ha te gyöngyszem vagy, és nem az érdemeid szerint viselkednek veled, akkor bocs, de legyen bátorságod ahhoz megkeresni azt a helyet, ahol téged értékelni fognak. És lehetséges, hogy mondjuk például akár vidéken, vagy az Alföldön, vagy bárhol, mondom, alföldi gyerek vagyok, pontosan tudom, hogy miről szól a világ, de akkor legfeljebb lehet, hogy nem lesz több pénzed, de egy olyan munkahelyi környezetben találod majd magad, ahol a vezető miatt már eleve olyan a csapat, ahol egyszerűen csak jól érzed magad. És nem utálattal mész be a munkádba, és nem viszed haza a családodhoz azt a frusztrációt, amit össze lehet szedni egy nap során. A munkahelyünkön töltjük az időnknek úgymond a felét, amit nem alvással töltünk, úgyhogy ez nagyon-nagyon fontos dolog az életben is. Szuper jó! Átfordítom a kamerát ide, rám, hogy süssen rám is egy kis nap. Én gyorsan összefoglalom, mert lejárt az időnk. Gyorsan még egy-két kérdésre, ha van, akkor van idő. Tehát a munkahelyen alkalmazottként, ha hallgattátok, válj nélkülözhetetlenné, kommunikálj a vezetőkkel, jelezd azt, hogy többet tennél, ezért esetleg
többet várnál. Itt nyilván a kommunikáció az egy különadás lesz, iratkozzatok fel, és akkor erről is tartunk egy tök jó kis beszélgetést. Nagyon jó, Gabriella, mert nem vagyok a helyemen. Az utolsó lett volna, amit ide még írok, vagy ide felírtam most magamnak, hogy merj változtatni, és olyan helyre menni, ahol kell lesz, és ahol te kell lesz. Nem egy két kéz, két láb és egy paróka kell, hanem ahol azt mondják, hogy na, nekem ő kell. És így rámutatnak, emlékezzetek rá, hogy az amerikai háborúban is mi volt az, amikor ott volt a poszter, és akkor ott volt, hogy we want you. Ugye a háború keresték katonákat. Te kell lesz nekem. Ez az. Köszönjük szépen mindenkinek, aki itt volt ma. Köszönjük szépen a kommenteket, és találkozunk jövő hétfőn este 7 órakor. Kövessétek a csatornát, és ki fogom írni, hogy milyen témák lesznek. Akinek van ötlete, hogy miről beszélgessünk, nekem van egyébként 50, akkor írjátok be kommentbe, és akkor fogok erről csinálni különböző adásokat, mert csak azért vagyunk. Jó volt, igen. Jó volt kicsit csacsogni, szép estét mindenkinek. További csodás estét. További csodás estét, és találkozunk jövő hétfő 7 órakor. Iratkozzatok fel, írjatok kommentet, írjatok üzenetet, vagy ha olyan témád van, vagy olyan problémád van, amire azt mondod, hogy fú, most én ezzel akarok foglalkozni, vagy erről mondjátok el, akár vállalkozói szemmel, akár bármilyen szemmel, hogy mit gondoltok, vagy keressünk rá megoldást, akkor fogunk rá válaszolni. Csodás estét mindenkinek, és üdvözöl benneteket Tibor és Gergő.